Sziasztok! Majd nagyon klassz ételt hoztam nektek, és az azért nagyon jó, mert a ketogén diétába abszolút beilleszthető, és a család is el tudja fogyasztani, tehát ugye, hogyha valaki diétázik, és akkor nem akar többet főzni, akkor ez pont olyan étel, amit mindenkinek lehet. Annyit lehet mondjuk rajta módosítani, hogy aki nem diétázik, neki az ő részébe rakhattok egy kis rizst is. És ez nem más, mint a Chicken Alfredo Casserole, ami azt jelenti, ez a casserole, tehát ugye ez egy csirkés étel, és az a casserole egyébként azt hiszem ilyen vasedényt vagy valami ilyesmit jelent, de a főzésben ez így átvette magát, most már rakott ételt jelent, tehát ez egy rakott csirkés étel, amit elkészítettem. Úgyhogy nézzétek meg, hogyan készül. 1 kiló csirkét olívaolajon, hát ez egy ilyen jó 2 evőkanálnyi olívaolaj, fogunk megpirítani. Ehhez teszünk 1 teáskanál sót, egy fél teáskanál borsot, és 2 teáskanál fokhagyma granulátumot. És megsütjük a csirke mellett. Miközben sül a csirkemell, nyugodtan a karfiolt meg tudjuk főzni, én ételízesítős vízben főztem meg, de simán magában is meg lehet. Elkészült a csirke, megsült, következő lépésként elkészítjük a Chicken Alfredo szószt. A szószhoz 3 evőkanál vajat, lehetőleg jó minőségű vajat megolvasztunk. 2 nagyobb gereszt fokhagymát fogunk ehhez a szószhoz összenyomni. Ez nyugodtan már ilyenkor mehet is bele. Hogy ne égjen meg a fokhagyma, nem rakjuk magas hőfokra a tűzhelyünket, nekem 9 fokozatból 6-oson van. Egy kicsit átsütjük. Erre mehet rá 4 deciliter jó minőségű tejszín, gondolok itt arra, hogy 30%-os tejszín legyen. Ízlés szerint nyugodtan közben tehetünk hozzá borsot, ez körülbelül egy olyan 1 teáskanálnyi, egy lapos teáskanálnyi, egy ilyen pici teáskanálnyi sót, és a szerecsen dióból pedig 1/8 teáskanálnyi, de szerintem ha egyet tesztek bele, akkor se lesz sok. És akkor ez így mehet egybe, vagyis hát összekavarjuk. Ezt a Chicken Alfredo szószt egyébként, hogyha egy nagyobb adagot elkészítitek, akkor ezt el lehet rakni a hűtőbe, és bármilyen ételhez fel lehet használni. Gondolok itt arra, hogy bármilyen sült húsra rá lehet önteni, tehát meg lehet egy kicsit a köretet locsolni vele. Tehát itt tényleg így ez egy nagyon kellemes sajtszósz lesz, fokhagymás tejszínes sajtszósz. De én ezt most ugye fel fogom használni a húshoz. Ahogy látjuk, hogy már picit bugyog a tejszín, teszünk bele parmezán sajtot, ebből 60 g-ot.
És tulajdonképpen, ahogy elolvad benne a sajt, el is készült a Chicken Alfredo szószunk, amit majd rá fogunk önteni az ételre. A sütőt előmelegítjük 250 fokra, és közben a karfiol beletesszük egy ilyen nagyobb tálba, amiben ki fogjuk sütni. 1 kiló csirkéhez, hát egy olyan fél kiló karfiol szükséges. Én ugye most nagyobb adagot főzök, mert biztos, hogy a család többi tagja is enni fog belőle, attól függetlenül, hogy ugye ez az én keto diétámhoz készül. Ugye annyira finomak az alapanyagok, tehát mindenki, tehát tényleg ezt az egész család eheti. De alapvetően emiatt készítem. És ez egy nagyobb fejkarfiol, amit most feldarabolok, és ugye én több mint másfél kiló csirkét készítettem hozzá. Erre rátesszük a csirkét. Így. És ráöntjük a szószt, amit az előbb ugye elkészítettünk. A záró elem pedig 30 deka lereszelt mozzarella. Nincsen más hátra, mint hogy szépen rá fogjuk sütni a sajtot, és el is készült a nagyon klassz keto ételünk. Elkészült az étel, szépen megsült, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy tálaljuk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, lájkoljatok minket, kövessetek, iratkozzatok fel, kommentben várom tőletek, hogyha tudtok hasonló, ami a családnak is, és a diétázónak is megfelelő étel. Ez nem muszáj, hogy csak keto diétára lehessen alkalmazni, bármilyen másik diétára. Ezeket nagyon szívesen látom, mert ugye most már jön a tavasz, és ugye egyre többen szeretnének egy kicsit ledobni magukról, a súlyfeleslegű, vagy egy kicsit csinosabbak lenni, vagy az urak is ugye, hogy egy kicsit fittebbek legyenek, úgyhogy mindenképpen az ilyen recepteket várom tőletek. Tudtok minket Budapesti Família néven követni, mind a Facebookon, mind az Instagramon. Tudtok nekünk levelet írni a lentátható levelezési és e-mail címünkre, illetve a Messengeren tudtok nekünk írni a Facebookon, és természetesen találkozni fogunk egy következő videóban. Sziasztok!